A modernség, érdeklődés a világra, aktivitás, gondolok itt állásfoglalás, politikára, bármire. A jövőnek a kiművelt emberfői, a többet tudásért küzdő ember. Hát hozzám képest szabad. Ráér. Mert? Hát mert lehet lógni az egyetemről. Igen. Egyelőre ennyit innen a budapesti esőből, Szabó László Felsőfokon, Harisköz, és most vissza a stúdióban. Köszönöm, Laci. Kapcsolom Dórát. Dóra, tiéd a szó. Véleményetek arról, hogy vizsgarendszer van az egyetemeken? Tehát, hogy ez a rendszer, ez jó-e? Vizsgázni kell fél évente, egész évben szinte semmit nem tanulsz, csak abban a 4 hónapban mondjuk. Ez jó, nem jó? Miért rossz tulajdonképpen? Amikor tanulsz egy vizsgai időszakban, akkor magnószerűen tanulsz meg mindent, és egy olyasmi, hogy többször vesznek föl valamit rád, kazettára, hogy te egy ilyesmi képzeld, akkor az mindig letörlődik. Tehát mindig újra cserélődik, és nem sok minden marad meg benned. Az már saját magadra utal, vagy kiválaszt azt, amit értékes, és meg kell tartani. Az egyik fel. És jó ez a rendszer, mert van 3,5 hónap szabadságod, amikor végül is tulajdonképpen jó nálunk sok mindent lehet csinálni, és nem igen vagy hozzákötve a tanulmányaidhoz. Tehát ami sok helyen külföldön fut rendszer, hogy minden héten tanulni, ez a gimnáziumhoz hasonló rendszer, ez szerintem már lehet, hogy jobban képez, többet ad lehet, viszont elvesz a fiatalságodból nem sokat. Én ezt gondolom. Ez, hogy egy vizsgarendszert nem, hogy mondjam, vakáció oldaláról kell megközelíteni. Szóval persze, hát a vizsgarendszer ugye olyan, hogy nem, elvonja a szabadidőmet. Tehát, hogyha azt szerint nézzük, hogy az egyetemi célja, hogy készségszerű tudást adjon, akkor ez egy nem jó vizsgarendszer. Mert valóban igaz, amit a László kollega mondott, hogy pontosan, tehát egy ilyen, hogy a pillanatnyi tudást ad, és elszállni, nem látja meg az ember nagyobb összefüggéseket. Tehát én mindenképpen amellett lennék, valóban a napi számonkérés. Most itt a következő probléma az, amit itt a megélhetéshez nyúlunk vissza, hogy nagyon sok hallgató például nem is tudná vállalni azt, hogy naponta járjon be és napi 8-10 órát tanuljon, mert dolgoznia kell mellette. Nem a napi számonkérésre lenne szerintem szükség, hanem hogy arra legyél rákényszerítve, hogy hetente meghatározott mennyiségű időt foglalkozzál azzal a tárgyal. Ja, ez összefüggő is. Tehát nem ilyen gimnáziumi szintű számonkérésre lenne szükség, hanem arról, hogy az oktatók is és a hallgatók is komolyan vegyék, hogy tudományos cikkeket vagy könyveket el kell olvasni, és arról beszélgetnek. És nem pedig egy gimnáziumi dolgozat, vagy röbb dolgozat szintű számonkérésről. Ez egy más dolog, de itt pontosan ez a nagy kérdés, hogy mennyire lehet a hallgatókat nagykorúnak tekinteni. Természetesen a választójogi törvény és így tovább alapján is nagykorúak. Én is nagykorúnak érzem magam, nem erről van szó, hogy nekem fogják a kezemet. De az is tény, hogy az ember az energia minimum felé törekszik. És azért óvatatlan, hogy mondja, egy oktató sincs arra rákényszerítve, hogy a népszerűtlenséget, az utálatot és a testi fenyítéseket vállalva bevezesse, hogy ő most ilyen extra kemény vizsgákat, és számon kéri azt, amit normálisan számon kéne kérni. Ha valakinek minimális, mert vannak, én nagyon sokszor tapasztaltam úgy, hogy minimális ismerettel sem rendelkező hallgatót átengednek 2-essel. Most ez normális esetben, ha tényleg olyan értem a napi jóban, nem napi heti számonkérés, vagy egy gyakori számonkérésnél, ez nem állhatna fel. Szerintem is, mert az, hogy számon kéri, az mégis ott az élet, hogyha nem tudod, akkor nem alkalmaznak. És jó, de igen. A vádok meg azért, hogy egyetemista, most nem csak a jogász szemével, vagy a joghallgató szemével, azért, hogy egyetemista, vagy egyetemista vagy, és ezért ez rád van bízva, hogy te mennyit tanulsz, hogyan tanulsz. Számok, megkapod a jegyet, jó, hát lehet, hogy 2-essel átmész, mert nem tanultál semmit. Sokszor örülsz annak, hogy átmentél 2-essel, és te örülsz a legjobban annak, hogy ilyen a rendszer szerintem. És az élet úgy is bebizonyítja aztán később, hogy most tanultál valamit. Halló, Dóra, halló. Egy pillanat? Igen, Zsolt, hallak? Köszönöm, Dóra. Különböző véleményeket hallhattunk arról, hogy ki hogyan vizsgázik, de hogy valójában milyen is egy vizsga hangulata, azt nézzék meg a következő filmben. Tessék! Jó reggelt kívánok, tanár úr! Jó napot! Foglaljon a helyet. Köszönöm szépen! Az Indexen, tanár úr. Gratulálok a cikkéhez, tanár úr! Köszönöm! Kérem, húzzon egy példát! Természetesen. Csak egyet? Oké, szia, ciao! Tessék! Jó napot kívánok! Vizsgázni őt? Aha, van tétel? Hát próbálj meg egyet.
Tessék. Már kezdted el? Igen, parancsoljon. 4-es. 4-es. 4-es tételt húztak? Jó. 4-es tételt húztak. Parancsoljon. Igen. Szóval itt tulajdonképpen arról van szó, hogy én értem a tételt, csak sem értelem is róla beszélni, mert teljesen unalmas. Szóval én nem is értettem a tanár úr óráit végig. Szóval az az igazság, hogy nem értem, mire van ez a tárgy. Nem értem, bocsánat, nem értem. Jó napot! Tessék! Jó napot kívánok! Kezdj sokan, jó napot kívánok! Jó napot! Foglalj a helyet! Vizsgázni ér? Igen. Az indexét legyen szíves. Köszönöm. Kérem, húzzon egy tételt. Parancsolj. Jó napot kívánok! Jó napot! Foglalj a helyet. Köszönöm. Parancsolj. Egy tételt. Igen, erőszakos nemi közösülés. Az erőszakos nemi közösülés a nemi bűncselekmények közé tartozik. Az egyik legfontosabb nemi bűncselekmény, mondhatnánk úgy, hogy a nemi bűncselekmény, de ez természetesen így nem pontos, egyébként a 2-es tétel. A film után most ismét váltsunk témát. Visszaadom a szót a stúdiónak. Dóra? Nagyon sokan kerülnek kollégiumba. És nem tudom, van-e köztetek kollégista? Nincs. Nincs. Akkor oké, akkor szerintetek milyen lett a kollégium élet? Én most 1 évig külföldön voltam ösztöndíjjal, és hát így kollégiumra kényszerültem, és nagyon élveztem, nagyon jó volt. Egy nemzetközi kollégium volt, kb. 100-an voltunk, főleg olaszok, spanyolok, franciák, 1-2 magyar. Nagyon jó volt a hangulat, tényleg agyba főbe bulisztunk. Nem volt 1 éven keresztül, nem volt olyan nap, hogy 2 óra előtt le lehetett volna feküdni, mert hogyha elhatároztat, hogy na ma éjfélkor lefekszem, akkor biztos bejött valaki éjfél 5 percre a szobádba, és ott ült 3-ig. Nagyon jó volt. Megint mások nem, még Finnországban láttunk olyan kollégiumokat, ahol én is szívesen élnék. Lakásos szintű rendszere volt a kollégiumnak, amit látok itt nálunk valószínűleg ambivalens, véleményem szerint. Egyrészt jó, mert szülőtől függetlenül élsz, megvan a saját szobád, és 2 ember meg kell osztanod, de lehet 2 barátod, vagy jól kijössz, akkor jól lehet élni, de van hátránya is annak, hogy a kollégiumok hogy néznek ki, tulajdonképpen milyen hatással van rá, egy olyan piszkos, lerobbant ápolatlan kollégium, és az, hogy tulajdonképpen minden magadnak kell megcsinálnod. Ami bizonyos szempontból jó, hiszen egy ilyen önképzés hatása is lehet, bizonyos nagyon fárasztó is, tehát ha valaki nem érzi ennek mindenképpen a szükségét, hogy megcsinálja. Hát 2 színű mindenképpen a kollégiumért. Egész biztos. Nincsen magánszférára, az muszáj lenni a többiekkel tanulni. Nem tudom, hogy lehet kollégiumban, nekem szerencsére nem kellett adni az év alatt, hogy... Elnézést, megszakítanálak, mert úgy látom itt a monitoron, hogy Laci jelentkezik a budaörsi kollégiumból. Nagyon lázasan integet nekem, hogy ott valami információt szerzett. Hát akkor lássuk. Köszönöm, Dóra. A budaörsi kollégiumból jelentkezem, ahol a helyi lakosokat kérdezzük a kollégiumi életről. A feladat a következő, rá kell venni valakit, hogy ne jöjjön a kollégiumba lakni. Ne jöjjön a kollégiumba lakni? Hát gyerekek, ne gyertek a kollégiumba lakni, mert nagyon drága, 3-an lakunk egy egész pici helyen, a zuhanyzó az közös, tavaly még jobb volt, mert lányokkal együtt volt a zuhanyzó, a WC, tehát koedukált WC volt, akkor még volt valami érdekes benne, most már nem érdemes jönni, mert most már átépítik a kollégiumot, hogy nagyon modern lett, hogy a lányok és a fiúk azok külön zuhanyoznak, külön mennek WC-re. Azt hiszem, hogy ez elég hathatós érve, ne gyertek ide, menjetek valami pipsóba inkább. Rá kell venni őket, hogy jöjjenek a kollégiummal. Hát én jót tudok mondani a kollégiumról, hát 600 forint, nagyon olcsó, 600 forint. Mégis 3-an lakunk egy szobában, de hát elég nagy maga a hely. Most már jó, mert nem kell a lányokkal együtt zuhanyoznunk, és annyira csúnya lány volt itt régebben, hogy nem volt velük jó zuhanyozni. Most már külön tudunk zuhanyozni fiúk, hát van, akinek ez nagyon tetszik, hát én nem vagyok mondjuk ilyen típus. De hát a WC is nagyon szépek, most már 11-ről lefelé a 8-ig most már megvannak új WC-k. A C épületben nem is beszélve erkély, hát van erkély, hát ez fantasztikus. Ennyit mondjuk erről. Az élet itt bent a koleszban teljesen más, mint odakint.
mondjuk, hogy a titokkolásból sok emberrel ismerkedik az ember, szóval szobatársak, meg barátok. Itt nem lehet unatkozni, igaz, tanulni sem nagyon, de ez inkább vizsgai időszakban jön elő, anélkül, azon kívül szerintem jó az élet. Ennyit a kollégiumból, Szabó László, Felsőfokon, Budaörsi Kollégium. És most vissza a stúdióba. Jó, akkor a végén egy körkérdés. Ezt kicsit próbáltak meg elvonatkoztatni. Szerintetek egy mondatban, 3 szóban, tehát röviden, milyen az átlag egyetemista? Szerintem nincs olyan, hogy átlag egyetemista. Egyrészt a különböző oktatási intézményekben különbözőek az egyetemisták, főiskolások, másrészt az anyagi helyzetük miatt is, gondolkozásmódjukban is. Tehát ez nem egy jó általánosítás szerintem, hogy átlag egyetemista. Ilyen nem létezik szerintem. Ideál, tipikus. Szerintem kritikus, mondjuk nyitott, ember. Ezek jellemzők az akkor én azt mondom, hogy Magyarországon, mint fiatal, szerintem az elég tipikus az egyetemistákra, sokkal inkább, mint külföldön. Igen, fiatal, oké, egy. Na hát ez ilyen, meg ember. Vagy férfi. Búcsúzom innen a stúdióból, Lendvai Dóra, Felsőfokon, Szerb utca. Köszönöm Dóra, és köszönöm Lacinak is, akitől már korábban elbúcsúztunk. Azt hiszem, mai adásunk fő kérdésére, milyen a magyar átlagegyetemista, nem sikerült választ találnunk. Akinek mégis van ötlete ezzel kapcsolatban, annak szívesen várjuk levelét a már ismertetett postacímünkre. Találkozunk 2 hét múlva. Addig is tartsák meg jó emlékezetükben a magyar átlagegyetemistákat. Most pedig visszaadom a szót az Atlantai stúdióba. Frank?